Tehát a behozott galambok, azt kérdezted Zoltán, igen, hogy az István által behozott galambok milyen szerepet töltöttek be. Igen. Légy kedves, nyilatkozz el erre vonatkozóan, és most van egy dokumentálható, dokumentálva alátámasztható. Ezek originál számolások. Tulajdonképpen akkor, amikor mi kint voltunk, négyen voltunk kint, Belgiumban. Tehát és ez mikor volt, Beniké? 84-ben, ugye 84-es fiatalok ezek. Igen, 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 igen. Bocsánat, 94, nem 84. Hát bocsánat. Nem mindegy, ez 10 évvel. 94-ben voltunk kint a Kovács Miskával, Marton Péterrel, meg Tóth István nevezetű szegedi galambásszal voltunk kint, és nekem az volt a célom egyébként, én mindenáron én szerelmes voltam a rejkert galambokba, és én mindenáron rejkertől akartam hozni is galambot. Meg, hogy ki ez a rejkert? Jules Rejkert? Jules Rejkert, igen. Hát ő szintén genti galambász. Kapcsolata volt a Jules Rejkert. A versenydúcomnak a berendezését annak a hasonlóságára csináltam, mint a rejkert, egy borzasztó egyszerű, hogy mondjam, már rás szerkezete van, az enyém is olyan egyszerűen van megcsinálva, pont azért könnyen kezelhető. Nem kell a hókusz-pókuszhoz, hogy nagy eredményt érjünk el. Persze. Hát meg praktikus volt, tehát nekem mindig elfoglaltságom volt, én nem profi galambász voltam, hanem nem foglalkozásom volt, nem is akármilyen. Vannak Magyarországon profi galambászok? Hogyne, persze. És megfelelő eredmény? Hát olyan állományok vannak ma már. Én nem tudom, én csak kérdezem, mit tudom. Hát olyan állományok vannak ma már, hogy az valami félelmetes. És ez egy nagyon-nagyon egyszerű dolog. Ez Belgiumban, Hollandiában, Németországban is így működik, hogy az a nagy galambász, aki sok eredményt ér el. Na most ahhoz, hogy valaki sok eredményt érjen el, azon mindenféle fajta versenyen részt kell venni. Most, ha valaki leszűkíti a maga tevékenységét egy körre, mint hogy én az utóbbi időben, pont azért, mert már öreg vagyok, aztán nem nagyon fáradozom rajta, meg legszívesebben már nem volna kedvem hozzá. Volna olyan segéded, aki a... Na de hát én, ahogy veszem a beszélgetésekből, az elkötelezettség, ezért megszállottság, és tulajdonképpen a megszállottságodból eredően tovább tudod vinni ezt az egészet, és az életed mozgató rugója vagy, nem jól tudom, nem jól látom. Ez a szép oldala, vagy a szépen megfogalmazott oldala a dolognak, valójában ettől sokkal praktikusabb magyarázata van. A Szegedi Egyesületben háromféle rendszerrel rögzítünk. Benzinggel, Briconnal, meg Taurisszal. Én annak idején... Mi ez a rögzítünk? Hogy rögzítjük? Hát az elektronikus rögzítő rendszer. A laikusnak meséljük el, hogy mit jelent. Tehát az elektronikus rögzítő rendszer, amelyik már nem gumigyűrűvel gyűrűzünk, mint régen, amit haza kell hozni a galamboknak, hanem a lábán chip van, és ez a chip ugye egy rendszerben működik, és sajnos többféle rendszer működik Magyarországon, amit a versenyszabályok értelmében nem lehet megakadályozni, megpróbálták ezt annak idején egyedül a Briconnt preferálni, de ezt nem lehet csinálni, mert ez versenyhátrány. Én nekem első perctől fogva pont a kanadai galambász barátomtól tudtam, hogy itt csak a Tipes meg a Tauris a jó rendszer, tehát én a Briconról nem is hallott, meg másról, ő tudta, hogy a Benzingnek nagyon jó órája van, de az, hogy elektronikus rendszere van. Lényeg az, hogy én a Taurisra rávettem itt elég sok embert, amikor vettük. 2007-től van ez az elektronikus rögzítő rendszerünk. Seres Kálmán forgalmazó? Igen. Hát ők a forgalmazók ugye Magyarországon, jobban mondva hát a lányáék Biatorbágyon. És egy kis reklámot csinálok. Én akkor befíroltam, hogy úgy mondjam, itt a körülöttem lévő galambászokat, és akkor pont olyan sokan is voltunk, és egy erős társaság volt, most viszont lecsökkent ez a társaság nagyon rövidre, tehát becsülettel bevallom, hogy az egyik mozgató rúgója annak, hogy én még mindig csinálom ezt, hogy ezeknek az embereknek segítek, akik még mindig
itt maradtak a Taurisnál, mert... Térjünk vissza a beszerzésekhez. Egy pillanat, Feri bácsi. Eljutottunk az elektromos rögzítőhez. Na most, az elektromos rögzítő rögzíti, amit tud rögzíteni. De ahhoz, hogy a rögzítő rögzítse azt a galambot, és akkor visszakérdezek, azok a galambok, amik itt 80-as évektől elindultak, itt jól működni, azok a mai napig is elsőként vagy elsők között jönnek a rögzítőre, mert a rögzítő az lehet modern, lehet Taurus, lehet benzin, de a galambon változtatom, tehát a minőségen, tehát nálad akkor ugyanez a Döbáro, Deszmet Matiszos, pici Marcel Deszmet, vagy Feréke, vagy nevezzük, aminek akarjuk, ez a törzs a mai napig is megállja a helyét. Én még kiegészítem egy következő kérdéssel, mert ugye szó volt arról, hogy a 90-es évek, tehát 92 vagy 94-ben voltak újabb beszerzések. Tehát itt kapcsolódik az Zoltán kérdéséhez, az én kérdésem is, hogy ez a törzs még létezik? Tehát tudom, hogy versenyzel, tehát még igen, ezekkel versenyzel? Igen, létezik, csak annyi változás történt, hogy pont az öregedéssel, meg a fáradtsággal kapcsolatban nem röptetek mindent, tehát csak rövid távot röptetek, pont azért, hogy ott legyek a pakolásokkor, mert ugye azért egy elég bonyolult munka ott a gyűrűzés, nyomtatás, stb. Nem kellettük ki a fiatal utánpótlást, akkor az öreg embereknek kell csinálni azt, úgy, amit már nem... Úgy van, meg nem olyan emberek vannak pont ebben a társaságban, de a többibe se látom. Tehát minden társaságnál egy-egy ember van, aki tövéről hegyére tudja, hogy mi a teendő, mert azért ez egy elég elvont tudomány. De most nem hagylak itt elmenekülni más irányba. Mit jelent az, hogy rövid távon? Hány kilométer? Tehát nálunk a rövid táv a Pannonhalmát, meg a Mosonmagy, ebben az évben például 5 darab Pannonhalmát jelent, meg 5 darab Mosonmagyaróvárt. A Pannonhalma nekem 250 km, a Moson-Magyaróvár 281. Tehát egy olyan szűk 300 kilométerekről röptetünk. És 2017-et is erről a távolságról röptetünk? Igen, igen. Hosszú távú versenyekben nem is kérdezik? Nem. És milyen eredményeit voltak 2017-ben? Egyesületi, illetve kerületi szinten. Nálunk a kerületi szint azért nem jó mérce, mert borzasztó egyenlőtlenek a viszonyok. Tehát nagy a szórás. Igen. Duc-duc-duc közti távolság. Ez az alföldi széljárás, ez mindig is egyenlőtlenséget. Tehát például akkor, amikor egy régi példát, ha mondjak, a Kocsmán Imre, ha nem tévedek, 7-7-szer egyfolytában volt. 9-szer. 9-szer nem, az biztos, 9-szer. Hogy 9-szer nem volt. Apja forma szerint 9-szer. De legyen 7-szer, teljesen nincs, mindegy. Nincs jelentősége, hogy összeveszünk rajta. Nem. A lényeg biztos, az, hogy akkor pont egy olyan időszak volt, ugye Csongrád, most biztos megsértődnek a csongrádiak, Csongrád van a legelőnyösebb helyzetben. Most gondoljuk el, hogy Csongrád mellett alatta van a Kistelek, a másik oldalán ott van a Vásárhely, és mi pedig így ennek a végén itt vagyunk a Spiczen. Tehát nekünk, ha már mondjuk egy ilyen irányú berepülésnél van, az általában északnyugati szél az uralkodó, és az északnyugati szélnél hold biztos, hogy Csongrád meg Vásárhely fog galambot. Itt működik még az úgynevezett tömegvonzás is, hogy akkor, amikor egy egyesületnél, ez bárhol vannak ezek az egyesületek, akár Pesten is, vagy Pest környékén, ahol egy szűk területen van 3-4 olyan jó galambász, eredményes galambász, aki még ráadásul nagy létszámú galambbal is röptet, akkor azok előnyben vannak. Hiába van nagy létszámú galamb, meg galambász, hogyha kifutók. De most gondoljuk el, hogy Vásárhelyen, különösen abban az időben, ott volt a Kovács Miska, ott volt a Marton Péter, ott volt a Sós Bálint, ott volt az Albert Pista. Ezek összességében röptettek 150 özvegy hímet. Hát az Albert jelenleg is versenyzik kint Németország vagy Belgium. Igen. Egyesületi szinten hány tag tévedek, tavaly második voltam, azt hiszem, most nagyot nem tévedek,
de úgy emlékszem, második voltam csapatban, de át kellett... Tehát, és hányan vesznek részt ezekben a versenyben? Mekkora a taglétszám egyesületi szinten az aktív versenyző? Tavaly... Inkább tavaly, a galambok küld, hát a létszáma. 70 csapat van most is befizetve. Az jó. De ez nyilvánvaló úgy van a 70 befizetve, hogy ebből tudom én 25 vagy 30 első csapat, meg most nullás, ugye nullással pótolják, csak csapatként fizetjük be, mert pénzügyileg így lehet kezelni a dolgot. Na most nekem pont azért, mert pár év óta átálltam, 2008-ban röptettem utoljára hosszú távot. És az milyen eredmények? Szeretném mondani, hogy majd megmutatom bent a... De akkor is csak azért röptettem, mert ugrasztottak, hogy nem merek röptetni hosszú távot, holott az én állományom tulajdonképpen hosszú távos galambokból áll. Kvázi akkor, ha jól veszem a receptoraimmal, halnorút galambokról beszélhetünk? Hát hozzájárultam én ahhoz, hogy ez arun legyen, mert én azért begyorsítottam hozzá Janzen galambokkal, meg ilyen típusú galambokkal, amik rövidtávosak, de például 2007-ben, amikor csak Kajliból röptettem a hosszú távot, csapatban hetedik lettem, és champion listán negyedik galambom, majd bent le van fényképezve, meg tudom mutatni, meg volt egy ilyen országos összehasonlítás, szintén az én galambom volt a Csongrád megyében a második galamb, de hát korábban... Nem a galambokban van a hiba, hanem persze, a gazdi kicsit... Hát ezt több cimborám is mondja, hogy lehet, hogy te a rövid távot szereted, de a galambjaid a hosszú távot. De visszatérve az alapkérdésedre, nekem most is az alapbehozott galambokból még mindig van itt egy jó néhány galamb, például a Desmet Rejkert ágból van itt két hímem, meg kettő tojom. De azt is tudni kell, hogy én egy évben maximum egy-két galambot veszek le egy párból, tehát nem úgy, hogy tizet kiengedek. Rokon tenyésztésbe, szoros rokon tenyésbe, vagy cseppét? Hát tudom mutatni a származási lapokat, ezt nagyon észre kell csinálni, mert ez a rokon tenyésztés, meg vonal tenyésztés, meg különböző tenyésztési formák pont az Anker rosszul értelmezése miatt, mert ugye... Tehát gyakorlatilag Anker jól írta, jól értelmezte, csak úgy mi... mint gyakorló galambászok úgy értjük félre az ilyen, ő elméletét. Ilyen nincsen az állattenyésztésben, hogy én most kitalálom, hogy rokontenyésztés, akkor ezt teszem két testvért, vagy az anyát a fiával. Tehát ahhoz az utódvizsgálatnak borzasztó nagy jelentőség van. Tudsz erről néhány példát? Néhány példával alá tudod támasztani? Alá olyannyira, hogy 15 évvel ezelőtt legalább írtam egy cikket a Döbáre galamboknak a rokon tenyésztéséről, amit ugye akkor tájt volt egy, csak nem hoztam ide pont azt a cikket. Na a lényeg az, hogy itt legalább 15 évvel ezelőtt volt egy cikk az újságban, amire reagálnom kellett, mert pont a Döbáre galambokról volt szó, és valami olyasmi címe volt, nem tudom, fönthagytam azt a piros dossziét, fönthagytam, igen, amelyikben az újságcikkek vannak. Pár mondattal. Az volt a lényege annak a cikknek, hogy ott elkezdték magyarázni, hogy mit hogy rokonítsanak. Amint az előbb mutattam itt a származását, a dájmke meg a kék tojó párosítása, hogy milyen hihetetlen rokonság van benne, tehát ez csak úgy lehetséges, ha minden rokonítás után, akár vonaltenyésztésben csinálom ezt a rokonítást, azon nyomban utódvizsgálatot kell csinálni. És ez milyen formában történik? Hát tulajdonképpen van egy fizikális vizsgálat, mert a rokontenyésztésnek egészen drasztikus formái, vagy eredményei is születnek. Tehát nekem születtek már vadgalambok, uszonyos lábú galambok, meg bénák, meg nem tudom micsodák, pont azért, amikor ezeket a rokontenyésztést. Tehát ez egy nagyon egyszerű dolog erről megállapítani, hogy ez nem működik. De pont ebben a cikkben írom le azt, amikor én megpróbáltam a Döbáre galambokat először nagyon naívan rokonítani, a Hegyi Lajostól kértem én el akkor egy Ruciánostól származó Döbáre hímet, és az én jó 804-es tojommal, ami szintén a Ruciáncsitól volt, az a prágai olimpia sportkategória győztesének a testvére volt, azzal összetettem,
amit már a János is tulajdonképpen rokonba hoz, tehát rokonok voltak így is egymáshoz, hát arról már nem is beszél, hogy a Döbárénál mennyire voltak rokonok egymáshoz, és az a két ragyogó galamb hozott nekem három pindurka kis tojót. De én imádtam azt a három pindurka kis tojót, mert ugye hát én származásba bele voltam akkor esve, és megpróbáltam, összehoztam az egyik ilyen kis tojót, összehoztam egy olyan, szintén Döbáréra visszavezethető, de már abban a plasztronos ág is benne volt, egy ragyogó sötét kovácsot. Azt hiszem a Mihalik Csabának adtam én egyébként azt a hímet már öregen, egy ragyogó, jó felépítésű galambbal, totális kudarc volt. Nemhogy nem jöttek listára az utódok, egyszerűen elmaradtak az utódok. Tehát itt értem én azt, hogy akkor, amikor az ember elkezd rokon tenyészteni, vagy akár a vonaltenyésztésnél is egy bizonyos rokonításra ugye szükség van, akkor mindig utódvizsgálatot kell csinálni, kétféleképpen fizikálisan. Ugye, hogy ez még kedves, tehát bocsuketti a fizikális, és másik? A másik pedig a kipróbálni a versenyt. Hát, hogy hazatalálja, vagy nem? Tud-e? Mert ugye többféleképpen, tehát nem csak fizikális leromlás. És mit értesz a fizikális vizsgálat alatt? Azért, hát az, hogy tulajdonképpen galambnak, a kezdő galambászok, akik fogják nézni egy galamb, ezt a videót, okuljonak ilyen, belőle. Ilyen galamb, hogy kis galamb meg nagy galamb, ilyen nincsen. Van normális felépítésű galamb, és van silány galamb. Tehát silány galamb lehet kis galamba is silány, meg lehet nagy galamba is silány. Tehát egy jó felépítésű arányos, galambnak kell lenni, ami megfelelőek legyenek. Úgy van, megfelelő arányai legyenek, legyen mellizma, legyen szárnya, legyen mindene. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy ki lehet válogatni, hogy kézbe fogva kiválogatjuk, hogy melyik a jó galamb. Azon de ember azt, még nem született meg. De azt ki lehet választani, hogy melyik a rossz galamb. Tehát a jót nem lehet kiválasztani, de a rosszat, amelyik, de azt mondjuk, hogy ennek nincsenek meg az adottságai, azok általában, tehát egy jó galambász általában azt nem tudja megmondani, hogy melyikből lesz a jó galamb, de azt meg tudja mondani, hogy ebből nem, van esély. Ebből nem lesz. Tehát ilyenek vannak, és akkor... Ez a fizikális vizsgálat. Hát ez a fizikális. A másik meg roppant egyszerű. Jó, hát könnyű annak, aki tudja, de kezdő galambászok nem tudják, mi az az egyszerű. Tartsa egészségesen a galambot, keveset tartson is, hordjál minél többször, és amikor már van pénze, meg van ideje, lépjen be egy klubba, és akkor engedjen meg, hogy elvigyék minél messzebbre, mondom ezt én, mert én nálam nincs határ. Tehát a egy éves nekem a 900-at is ugyanúgy meg kell, hogy szállja. És hát, osztod ezt a nézetet? Hát én nem egészen, én egyébként ebben a tekintetben az Ankerrel sem értettem teljesen egyet, amikor ő olyanokat mondott, de ugyanakkor meg Anker nagyon jó példákat hozott ennek az ellenkezőjére is, tehát az Anker nem rosszul beszélt, amikor beszélt, csak ugye nyilván az egyik dologra így válaszolunk, a másikra meg amúgy, mert igen, ugye különböző helyzetek vannak. Én annak vagyok a híve. Én egyébként szó sincs arról, hogy nem röptettem volna, van olyan díjam, bent meg tudom mutatni, ahol ültünk, ahol 2450 vagy nem tudom mennyi galambból első díjat nyertem 330 kilométerről fiatal galambbal, tehát az évi fiatalok versenyét onnan rendeztük, tehát nyilvánvaló ilyenek vannak. De van egy nagyon egyszerű dolog, amit a galambászok túlnyomó többsége nem tud. Addig, amíg a galambot, ha van egyébként adottsága, azt a rövid távra föl lehet készíteni, a hosszú távra hiába készíti föl azt a galambot, aminek nincs meg az adottsága arra, hogy 10-12 órát repüljön, sanyargatott körülmények között menjen, leüljön éjjel a tetőre, vagy igyon a pocsolyából, tehát én azért szoktam mondani, nekem nagyon úri módon vannak a galambjaim ellátva, nem azért, mert az eredmény miatt csinálom, én saját magam miatt csinálom. A kis unokáim is tudták, a kislány unokám, a Dénesnek, aki itt volt, annak a húga volt a nagy galambász, amikor még kisebb volt, tudták, hogy az első, amikor belépnek az ajtón, ott van a nagy nyeles pakni, először el kell tolni a kakát, mert nem megyünk be a galambházba úgy, hogy lépkedünk a kakába. Ugye? Tehát ez egy alapvető dolog. Tehát,
van itt egy galambász, aki szokott elég sűrűn járni hozzám, és az mondja, hogy mi van, ezek